Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit az online masterclasson. Hi everybody, welcome to the online masterclass today. Majoros Ági vagyok, és egy modern kockaformát fogok nektek ma bemutatni, egy látványos felületi díszítéssel. I am Ágnes Majoros and I will show you today a square sculpting by gel and I will make a decoration on the surface. Kezdjük is el. We can start now. A modellem kezéről már eltávolítottam az anyag felesleget. I have removed the excess gel from the surface of the natural nail plate. És azt fogom nektek most megmutatni, hogy a hátsó bőrökénél a cuticulát hogyan készítem elő, hogyan manikűrözöm. And I will show you the process how I do the manicure when I prepare the manicure and the cuticle area. Nagyon szeretem használni a gyémántoros fejeket. I really like the diamond bits. Ezek kaphatók készletben. You can buy them in a set as well. Ez való a szetbe. This is from the set. És ez való, tehát ezt lehet kapni szetten kívül. And this is an extra bit, you can buy it separately. Amint látjátok, az egyik hegyesebb. This one is a bit longer and it has a tip. Ennek pedig picit nagyobb a hasa. And this is smaller and a bit rounded. Ez a formájától függ, hogy melyiket használom. It depends on the shape of the diamond bit, which one I use. Ha szeretném azt, hogy a bőrhöz is hozzáérjen a fej, akkor a nagyobb, a hasasabbat használom. If I want to touch the cuticle area, I use the smaller bit. De ha a vendégemnek nincs túl sok megkeményedett bőre, akkor a vékonyabbat használom. But if the client has not so much dead skin around the cuticle area, I use this longer one. Most a nagyobb hasút fogom használni. I will use this smaller bit. Először feltolom a hátsó bőrödőt. First, I push the cuticle. Egy picit elemelem. I lift it from the nail plate. És utána a gépet, az expert drill gépen van. I will use the expert drill machine today. És ugye ennek 30 000-es a fordulatszáma. This has a 30,000 round per minute speed. És körülbelül 20-25 000-esen használom. I will use a 20 or 25,000 speed. Jó. Okay. És apró mozdulatokkal végigmegyek a cuticula területén. I work with small movements all around the cuticle. Fektetem a fejet, amennyire tudom. I lay the bit on the surface of the nail. Húzom mellett a bőrt. I try to make a distance between the nail plate and the cuticle. És hogyha kell, akkor ismétlem. If it's necessary, I do it again. Ha ezzel kész vagyok, akkor ugye porcelánok és a kiálló bőröket vágom. When it's done, I remove the dust and I will cut the cuticle. Nem szoktam sok bőrt levágni, mert én erősen reszelek.
I don't cut too deep at the cuticle area because I will file with hard movements. És hogyha kell, akkor még a önkörömépítés után igazítom rá a bőrre. If it's necessary, I will cut more after the sculpting. Hogyha az előkészítéssel kész vagyok, utána használom az előkészítő folyadékokat. When the preparing is done, I will use the preparing liquids. Először is spray prepet használom. First the spray prep. Ez ugye azért is jó, mert ha a vendégem keze izzad, itt is le tudom fújni, és jobban tapad a sablon. Spray prep is really good if your client has wet skin because you can use a lot of quantity of this liquid. Miután a spray prep megszáradt, savas ceruzát használok. I will use the acid primer stick. Keveset rakok a körömre, I don't apply too much acid primer on the nail plate. és megvárom a teljes száradást. And I have to wait until it's totally dry. Ki kell fehérednie teljesen. It must be white on the nail plate. Száradás után primer 2-t fogom alkalmazni. I will apply the primer too. Ez ragacsos réteget ad, és jobban tapad majd a zseli a körömre vagy akár a porcelán. It has a sticky layer, so the gel or acrylic, whatever you use, will stick on the nail plate really strong. Ne használjátok belőle túl sokat, Don't use too much, mert akkor ugye akár fel is jöhet az anyag, tehát az ellenkező hatást érjük el. if you use too much of the acid-free primer, the nails can lift. Most láthatjátok, hogy ugye hogyan van előkészítve a körömlemez, mert hogy teljesen le kell reszelni a szabad széli részt, hogyha újraépítesz egy körmet. You can see I totally remove the free edge because I will make a new sculpting. Minden építésemnél használom a bondgélt. When I do a new sculpting, I always use the bond gel. Ez még erősebb tapadást ad az anyagoknak. It's even more stronger sticking effect. Keveset használok ebből is. I don't use too much. És kombinált lámpában 30 másodperc alatt kiköttetem. I use a UV LED lamp and I will cure it for 30 seconds. Majd elő fogom készíteni a sablonomat, Then I will prepare the form. és láthatjátok, hogy a sima sablonomból 2 fajta van. We have two types of the forms. Az egyik megerősítéssel rendelkezik, ebben ilyen kis alumínium film betét van. This is the extra form, it's more stronger. Most ezt fogom I alkalmazni, will use this one mert gyönyörűen meg fogja tartani a kocka körülbelül a henger formát. because it can really it has a nice shape when you make a square form. A sablon előkészítésénél, amikor kocka körmet készítek, When I prepare the form to a square shape, ide teszem a kimélyítését, így. I put this small egg at the back side of the form. Egy kicsit lefújom a kezemet, mert nekem is izzad valamiért most. My hand is also wet, so I use the spray pep on my own hand as well. És akkor összeragasztom a szárnyait először. First, I stick to each other the wings of the form. Most kikezem. És ezután felillesztem a sablont, egy picit emelve. Then I apply the form, and you can see it's a bit lifted up. Ha emeled a sablont, a körmöknek egyenes területet tudsz
If you lift the form, the surface of the nail will be straight. A magasságot a köröm legmagasabb pontja határozza meg, tehát a sablonnak az emelését a köröm legmagasabb pontja határozza meg. How much you have to lift, it always depends on the highest point of the natural nail plate. Körülbelül a 3-as pontig fogom kiépíteni a körmöt. I will sculpt a length until number 3 on the form. Ezért oldalnézetből a magassági pont és az a 3-as pont egyben abba kell, hogy essen. From the side view, the highest point of the natural nail plate and the length of the nail until the number 3 on the form must be on the same line. Ha ezzel meg vagyok, akkor látom, hogy mekkora a rés a sarokpont és a sablon között. When it's done, I can check the little hole between the corners and the form. Okay. Megnézem, hogy milyen a mosolyvonal. I check the shape of the smile line. És utána ugye ezt a mosolyvonalat letükrözöm a sablonra és kivágom a formáját. And I will cut the same form. I will cut the shape of the smile line on the form. Jó, hogyha ezzel meg vagyok, akkor visszaélesztem a sablont. When it's done, I apply the form again. Így tartom nyitva. Picit rámeg. És most olyan kivételes helyzetben vagyok, hogy nem kell bevágnom a sarokpontoknál a sablont. Itt ezen a zónán nem kell vágnom. In this case, I don't have to cut at the sides on the form. Mert a modellemnek olyan gyönyörű körme van, hogy nincsen szükség rá, hogyha megnézitek felülről, akkor ugye tökéletesen illeszkedik. My model has beautiful nails, so there is a perfect fit with the form and the natural nail plate, so I don't have to cut more. Igazából erre nem számítottam, mert hüvelykujjjal kellett vágnom. So actually it's new for me, because on the other fingers I had to cut. De hogyha itt most bevágnám a sablont, az befordulna a köröm alá. Now if I would cut at the corners, then the form would remove. Bouncy gellel fogok építeni. I will use the Bouncy Gel to sculpt the nail. Ez a legújabb építő covergélünk. This is our brand new Sculpting Cover Gel. Extra pigmentált. It's extra pigmented. És egyáltalán nem mozdul el. And it just don't remove from the surface. Mivel extra pigmentált, ezért figyeljetek oda az alapréteg készítésére, az mindig nagyon vékony legyen, átlátszó. It's really pigmented, so you always have to sculpt a really thin base layer. It must be almost transparent. Igazából ugyanúgy kell vele dolgozni, mint minden más zselével, csak az állaga miatt ugye könnyebb nagy gombócokkal dolgozni. The way how you work with this gel is like with other sculpting gels. The viscosity is perfect for us, so you can work with bigger amount of gel. Szóval először elkészítem a hosszabbítást. So first I sculpt the base layer. Amikor az oldalvonalat készítem, és ez nagyon jól látszik, mindig lefelé megyek egy picikét. When I sculpt the side lines, I go down always a bit. Egyenletesen kötöm össze a köröm felszínnel. I try to make a homogeneous surface. Az alapréteged mindig olyan vastag, mint a természetes körömlemez vastagsága.
The thickness of the base layer is always like the thickness of the natural nail plates thickness. Yeah. A zselék hajlítási ideje eltér egymástól. A Bouncy-nak körülbelül egy 30-40 másodperces a hajlítási ideje. Kombinált lámpával. When you work with the Bouncy gel in a UV LED lamp, you can start to pinch after 30 or 40 seconds. Okay, we put it in the UV LED. Hogyha nem indul el, akkor rakd be a másik kezedet is mellé, jó? Hajlításhoz a fémcsipeszt és az átlátszó csipeszt fogom használni. I will use the metal tool and the transparent plastic tool for the pinching. 40-nél tartunk, úgyhogy meg is hajlíthatjuk. After 40 seconds, I will pinch the nail. Sarokpontokra helyezem a tartót, vagy a hajlítót. I put the metal tool on the corners. És végighajlítom az elejét. Ügyelve a párhuzamra. Majd ráhelyezem a sarokpontokra a megtartót. I go all around the base layer. Be careful, it must be parallel. And after that, I put on the plastic transparent tool. Oké, és most megint bement a lámpába, egy 40 másodpercre. We put it back again in the UV LED for 40 seconds. Ezután ugye fel fogjuk tölteni az egész felületet anyaggal. After that, I will fill the whole surface with the Bouncy gel. És ez a zselé lehetőséget ad arra, hogy egy gombócból, egy lépésből elkészítsük ezt a töltést. With the Bouncy gel, you can do this filling up process only in one step. Jó. Hogyha ezzel meg vagyunk, akkor egy picit várunk, hogy kihűl az anyag, hogy tartsa meg a formáját. When it's done, I will wait a few seconds until it's get a bit colder. És azután fogom levenni a megtartót. Then I remove the pinching tool. Jó. A zselét is nyugodtan megnézheted, hogy megkötötte már, a körmöddel hozzáérhetsz. You can check the base layer if it's correctly cured or not. És eltávolítom a sablont. Then I remove the form. Óvatosan a körmömmel vagy egy filmeszközzel alá lehet nyúlni. You have to work really carefully. You can use your nails or another metal tool, a needle. És lefelé billentve kiveszem alóla. And you remove the form. És akkor körülbelül így fog kinézni az alaprétegünk. You can see this is the base layer. És akkor most rá fogjuk ugye tölteni, és most újra megmutatom nektek az emelést. Ugye ha oldalról megnézed, akkor az orra magasabban van. You can see now that the end point of the nail is now the highest point. I will fill up the other parts of the nail with the Bouncy gel. A Bouncy segít abban, hogy megfelelő mennyiségét osztasson el a felületen, tehát nem fogsz se túl kevés, se túl sok anyaggal dolgozni, tehát tökéletes formát tudsz belőle, vagy bele kialakítani. When you work with the Bouncy gel, you can create the perfect shape. You can't use too much. Először lerakom középre. First I put the ball in the middle of the nail. Először a gerincén dolgozom el. First I work in the middle part. És utána dolgozom a
szabad szélekig. Then I go to the free edge. Az oldaláig elterítem az anyagot. Then I go to the sidelines, the sides. Minél keményebb a zselé, annál finomabb mozdulatokkal kell vele dolgozni. If you work with a thick gel, like Bouncy gel, you have to work with smooth movements. Ugye nagyon könnyű ezzel a zselével mosolyvonalfalat építeni. It's really easy to make a smile line wall with this gel. Tehát, hogyha valaki sok francia körmöt készít a szalomban, akkor ez meg fogja gyorsítani a munkáját, hogyha reszelt mosolyvonallal dolgozik. If you create a lot of French nails in your salon work, Bouncy gel will help you a lot because you can work faster with this gel. Töltésnél akár 4 ujjat is be tudsz tölteni egyszerre, mert nem mozdul el a helyéről. When you do infill, you can do on 4 fingers the infill process in the same time because it won't flow to the cuticle area. It won't run out to the cuticles. Jó lassan kész vagyunk vele. It's almost done. Még egy picit igazítom, hogy minél kevesebbet kelljen ugye reszelnem a felületet. I create the perfect surface because I don't want to file a lot. Megnézem szemből is, ebből a szögből. I check it from the front view as well. És ha kell, akkor előveszek egy nullásecsetet, vagy egy longot, és eligazítom az anyagot itt a törvényen, mert ide most nem fértem be a párlecsettel. If it's necessary, I use the zero brush to work around the cuticle. Ezt nem mindig használom, de most úgy láttam, hogy szükség van rá. I don't always use this zero brush, but this time it's necessary. Ja. Bemehet a gépbe. 2 percet fogom kötetni az anyagot, de fél időben kivesztem, megnézem, hogy ugye a formáját megtartotta el, nem rántott el szét. We put it in the UV LED, we will cure it for 2 minutes, and after 1 minute I will check it, if it's correct or not. Igen? Még nem? Oké. Ennyi hőképződése van ennek a zselének. This gel will get a bit warm, but not hot. Jó, megnézzük, hogy hogyan állunk. Hát ez is szuper ebbe a zselébe, hogy ugye lerántja szét a formát. Okay, after 1 minute you can see that this bouncy gel can hold the form and the C-curve perfectly. De ettől függetlenül egy picikét az utolsó kötési időkre ráteszem a megtartót szemből. But I always put on this transparent pinching tool on the nails. Ezzel még tökéletesebb formát fogunk kapni, és nem lesz, tehát a hiba lehetőséget kizárjuk. Jó, menjen be. Okay, I will have the most perfect shape with this process. Ja. Ugye ezt az új zselét már megtalálhatjátok a webáruházban, viszonteladóknál. You can buy this gel from our distributors. És itt elmondanék pár szót az építőzselékről. And now a few words about the sculpting gels.
mert hogy minden egyes zselénk építő zselé, All of our gels are sculpting gels mert hogy műkörmöt építünk vele, because we sculpt with them artificial nails. Tehát ez egy általános név. So it's a general name. De az új fejlesztésű zseléket is építő zseléknek nevezzük. But we call the new gels sculpting gel or builder gel as well. Azt kell megjegyezni, hogy a BrillBirdnek 3 építő cover géle van. BrillBird has 3 types of cover builder gels. Az első ugye a Cover Builder Gel, ez a neve. The first one is the cover builder gel. A második ugye ez a Bouncy Gel. The second one is the bouncy gel. És ugye van egy harmadik, a Nude Gélünk. There's a third one, the nude cover builder gel. Viszont a nude-ot nem minden esetben ajánljuk építésre, mert ugye túl folyós. Nude is not so thick like the cover builder and the bouncy gel. Tehát, hogyha a körömet hosszabbító színből akarsz körmöt építeni alapréteg nélkül, akkor a Cover Buildert vagy a Bouncy-t használd. So if you want to sculpt a nude, a cover colored artificial nails, you should use the cover builder or the cover bouncy builder gels. A választásban mindig segíteni fog neked a matrica, You should check the sticker és mindig ez alapján vásárolj. and you should check this sticker when you go and shop. Vagy ugye itt is található egy külön megkülönböztető matrica anyagán. There is another sticker that can help you. Oké. Jó, hogyha kész vagyunk, akkor lefixáljuk a felületet cleanerrel. Okay, I will use the cleaner. Jó, és átreszeljük a felületet. Mivel kevés a felületi egyenletlenség, ezért 180-as reszelőt fogok használni. Okay, I will file now the surface. I will use the 180 file because I don't have to correct too much on the surface. Először megreszelem a hosszát. First, I file at the length, at the tip of the nail. És ilyenkor már láthatod azt, hogy milyen vastag úgymond a köröm. And now you can see the thickness of the nail. Ezután ráfektetem a reszelőt, és középen reszelem, de közben előről nézem. Then I put the file on the surface and I check it from the front view. A reszelő teljesen ráfekszik a felületre. I totally lay the file on the surface. Könnyű a reszelhetősége, egyáltalán nem fejtek ki nagy nyomást. It's really easy to file the bouncy gel. I don't have to work with hard movements. Ha ezzel a középső területtel meg vagyok, akkor elfordítom a vendégemnek a kezét. When the middle area is done, I turn around the hand of the client És ezt az ujjat fogom megreszelni. and I will file at the side. Itt is teljesen ráfektetem a reszelőmet a felületre. I lay the file again on the surface És közben mindig nézem az elejét. and I always check it from the front view. Ezután megreszelem a másik oldalát, ehhez viszont így férek hozzá. I
I file the other side, and I have enough space for these filing movements like this. Ha ezzel a három zónával meg vagyok, akkor láthatod ezt a két meg nem reszelt zónát. If you're done with these three zones, you can see these two lines here. These zones are not filed yet. És hogyha szemben megnézed, And if you check it from the front view, akkor ezen a három zónán ugye egyforma a vastagság. you can see that at these three zones we have equal thickness. És ugye ezt a meg nem reszelt zónának a vastagságát is innen tudod nézni, látni. And you can see at the not filed zones it's still too thick. És most ezt fogom hozzáreszelni. So I will correct them. Nálam a vendégek nagyon kedvelik ezt a körömformát. My clients really like this nail shape. Nagyon szeretik, ha egyenes a területe a körömnek. They really like if the nail has a straight surface. És ha ezzel meg vagyok, akkor átreszelem a hátsó bőrrelőnél. When it's done, I work at the cuticle area with the file. És eddig ugye hosszant irányba így reszeltem, most át kell reszelnem balról jobbra is. Now I change the direction of the filing. És most lecserélem a reszelőmet egy picit kopottabb reszelőre. I change the file. I use now a bit older file. És ugye az új csonthoz képest egyenesen reszelem meg az oldalvonalait. And I will check the side lines. I will make a parallel lines with the fingers side lines. Ezt úgy tudjátok egyszerűen szalomban, hogy a vendég elfordítja a kezét, és egyenesen így tartod a reszelődet. When you work in the salon, your client has to turn the hand, and so you can work easily. Benne vagyok? Oké, másik oldal. És ugye nem csak alulról reszelek, hanem ilyenkor oldalról is. I always file at the under the nail and at the side wall again. Okay. Ha kész vagyunk a reszeléssel, akkor megnézem a másik oldalról is. When the filing
process is done, I check it from other view again. Így fogod látni azt, hogy a teteje egyenes vagy nem. From this view, you can check if the tip of the nail is straight or not. Oké, visszafordítom. Ha rá tudod helyezni a reszteredet, akkor biztos, hogy egyenes a felülete. If you can put your file on the surface, then you can be sure that the surface is perfectly straight. Ja. Ezután átfinomítom a felszínt. Egy porcelánfinomító puffival. I will make a smooth surface with this buffer. És ha kell, a cleaneres vattáddal áttörölheted még egyszer a felületet, és ez portalanít még jobban. If it's necessary, you can use the cleaner and wipe to remove the dust. És akkor nézzük a felületi festést. I will add some decoration on the surface now. Brush and Go feketét fogok használni. I will use the black brush and glue gel. Ezek ugye fixálásmentesre kötnek ki. Brush and glue gels are dry gels, so they don't have a sticky layer after curing. És non-figuratív mintát fogok felfesteni. I will create a non-figurative decoration. A long ecsetet használom hozzá. I use now the long zero brush. Ugye nem csak minták festésére, hanem akár francia felületi festésre is használhatod ezt az ecsetet. You can use this brush to create a French style on the surface. Ugye nagyobb felületeket tudsz vele kifesteni egyszerre. You can use more gel to paint, so you can work on bigger surface on the same time. Ne használjátok vastagon, nincs rá szükség, egy-egyben tökéletesen fed. Don't use too much brush and glue gel. It has a perfect covering only in one layer. Nem csak felületre használhatod amúgy ezeket a zseréket, hanem akár beépítésre is. You can use brush and glue gels even under the clear gel, so you can sculpt them in if you want. Különböző díszítésekhez is lehet használni, ugye díszítős oktatóink előszeretettel használják ezt az anyagot. You can use brush and glue gels for nail art as well. BrillBird Educators who teach nail art, they really love the brush and glue gels to create decorations. I paint a few lines on the other side as well.
Ugye ez a forma, amit most készítettem, ez kicsi körömformában is nagyon szép, de azért készítettem ugye ilyen hosszúba, hogy látványos legyen maga a technika, hogy hogyan kell ezt elkészíteni. If you want, you can create this nail shape in a shorter version. I decided to sculpt a long nail today because I wanted you to see it really good in the video. Arra kell figyelni, hogy minél kisebb körömformát készítesz modern formában, a sablonnál jobban meg kell emelni. When you create a shorter nail in this shape, you should lift the form a bit more. That's important. A brashengók kötési ideje kombinált lámpában 30 másodperc. For the brush and go gels, we need only 30 seconds in the UV LED to cure. Viszont a feketét egy picivel tovább köttetem. But I always cure more when I use the black color. Ugye több benne a pigment, sötétebb. Black gels are always very pigmented. És a felületi simaság, tehát amiért ugye nincs ravacsos rétege, tudunk használni a felületre krómporokat. As I told you before, brush and go gels doesn't have sticky layers, so we can easily apply chrome powders on the painted design. Ugye a krómporoknak fényes alapra van szüksége, és így szépen bele lehet dörzsölni így a port. If you work with chrome powders, you need a shiny and non-sticky surface. That's what we have now. And I can easily apply this chrome powder. Ugye ez az új rózsaszín krómporunk. This is our brand new pink unicorn powder. És ugye jó alaposan dörzsöl bele, attól lesz szép fényes. You have to work really well on the surface if you want to have a really shiny effect. És ezután egy nagyon finom kefével portalanítsd le. After that, you have to remove the excess chrome powder from the surface with a soft brush. Most, mivel csak felületi mintát készítettem, nem telibe, ezért extra toppal rögtön tudom fenni, de ha ugye telibe készíted a krómport, akkor érdemes az elejét lezárni primer 2-vel, és utána használni az extra toppot. I will apply now the extra top. When you create a design like this, you don't need to apply any other gel for a long-lasting result, but if you apply the chrome powder on the whole surface, you always have to apply primer 2 on the top of the chrome powder and at the tip of the nail, and after that you can apply the extra top gel. Azért figyelek itt is, hogy az éleket vékonyan lezárjam. Így. I apply the extra top at the hairlines, De nagyon vékonyan. but I don't use too much gel. Jó, megnézem, hogy mindenhol fedek. I check it from other views. Jó. És bemenet a gépbe 30 másodpercre. We put it into UV LED for 30 seconds. És kész is vagyunk a körömmel. The sculpting is now finished. Ha kihűlt, utána lehet olajozni, tehát hogy a fényzsalék kihűl. Okay, it's cured now. We have to wait a few seconds until it gets a bit colder, and after that I can apply the cuticle oil.
És akkor készen vagyunk. And it's finished now. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem tudtatok követni, és sok sikert kívánok a tanuláshoz, az elkészítéshez. A termékeinket megtaláljátok a webáruházban, és további szép napot nektek! Thank you for watching. I hope this video was useful to you. If you want to buy these products, you can buy it on the internet or you can buy it from the distributor.